Kukorica Jancsi becsületes neve. Egy kicsit parasztos, de én nem szégyellem. Én a te nevedet másnap keresztelem. Mától fogva neved... János Vitéz legyen! Petőfi Sándor János Vitéze a Vaskakas Bábszínházban a különleges előadás premiére vasárnap volt. Az újra gondolt János Vitéz Somogyi Tamás rendezésében került színpadra. Az eredeti mű több változáson is keresztül ment, mielőtt színpadi formáját elnyerte. A legeredetibbre mindenképpen a figurák kinézete sikeredett. Fémből, vasból, alumíniumból, mindenféle fémhulladékokból készült, újra felhasznált anyagokból, illetve régen funkcióban működő tárgyak újra gondolásából, újra tervezéséből, anélkül, hogy ez egyébként hangsúlyos szerepet kapna az előadásban. Annál nagyobb szerepet kap az, hogy az eredeti Petőfi féle János Vitézből csak a párbeszédeket emelték be a darabba, az elbeszélő részek kimaradtak. Ezek helyett Petőfi verseket emeltek be az előadásba, amik dalformájában hangzanak el. Ahogy a klasszikus műben, úgy az újra gondolt változatban is Kukorica Jancsi kalandjait kísérhetik végig, kicsik és nagyok, gyerekek és felnőttek, mert hogy a János Vitéz mindenkinek szól. Ez a gyerekeknek azért nagyon meghatározó dolog, hiszen ez egy népmesei motivumokból építkező, elbeszélő költemény. A felnőtteknek meg kifacsarja a szívét, itt néhány anyukát láttam is, hogy így könnyeket morzsolgatott a szemében az előadás után. A János Vitéz Vaskakasos premiere nagy sikert aratott a nézők körében. A látvány az mindenkit lenyűgözött, illetve hogy ez a történetvezetés ezáltal, hogy nagyon kevés szöveget hagytunk bent az eredeti műből, eléggé pörgős, eléggé lüktető, és talán az események sűrűsége, a folyamatosan egymást követő kalandok gyorsasága, tempója, ritmusa az, ami a gyerekeket nagyon érdekelheti. Zenéjét egyébként a Makám zenekardal szerző gitárosa Krulik Zoltán szerezte, aki harmadszor komponálta a Vaskakas Bábszínház társulatának. A János Vitézt áprilisban és májusban több mint 20-szor tűzi műsorára a Győri Bábszínház. Ilyet merszte tenni világnak csúfjára! Na de most már elég!